zene nem csak hangjegyekkel írható le, hanem például matematikai műveletekkel. Ez a szintézis teheti érdekessé a szolfés tanítást. Számolni kell, hogy na akkor egy tiszta kvintben van egy kis szekund, egy szűkített kvintben van kettő kis szekund. Fazekas Erzsébet szolfés és énekzene tanára Miskolci Egressy Béni Erkel Ferenc alapfokú művészeti iskolában. Egy kórus és egy lelkes énektanár hatására lett maga is szolfés tanár. Milyen szekunda a láta? Ma ő az, aki tehetséges énekeseket keres, vagy éppen leendő énekzene tanárokat oktat. Volt diákja, Veréb Tamás, ma Rómeót énekli az Operett Színház színpadán. Így igazából ötvözni tudja a népi zenét, a népi motivumokat a gyereknek a modern elképzeléseivel. Tehát háromnegyed is, azaz egy hely a kétnegyed rajta, Ferenc Jóska. Növendékei között most is sokan szívesen áldoznak az idejükből arra, hogy kibontakoztassák a bennük rejlő tehetséget. Nagyon sok mindenről kell azért lemondaniuk, hogy például egy csoportos énekversenyen részt vegyenek, szombaton bejönnek próbálni. Ez már én magában eredménynek tartom. Számos tehetséges növendékkel és eredménnyel a háta mögött ma is úgy gondolja, hogy a siker sokféle lehet. Éppen ezért kell a tanítványok minden egyes eredményének ugyanúgy örülni, legyen az bármilyen kis lépés. Nagyon szeretem ezt a tárgyat tanítani, mert nagyon sokrétű. Tehát a szép énekléstől, a népdal megszeretetésén keresztül zeneismereteket kell adni a gyerekeknek, pályára kell készíteni őket, rengeteg lehetőség van benne.